Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Úgy döntöttem, hogy a filmajánló sorozatot vissza fogom hozni egy másik formában. Ebben az új formában és más nevet is kapott ez a sorozat. Az, hogy milyen sűrűen fog jelentkezni, ez attól függ, hogy mennyi idő alatt nézek meg filmeket. Lehet az, hogy csak havonta fogok felrakni majd egy újabb részt, az is lehet, hogy 2 hetente, vagy 2 havonta. Úgyhogy ebben a részben egy pár filmet fogok ajánlani, vagy nem ajánlani. Úgyhogy, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Személyes tartalom már nem lesz ebben a videóban, nem lesznek élmények, hogy hol jártunk, merre jártunk, úgyhogy nézzük is akkor a filmeket. Mert ebben a hónapban 2 olyan filmet is megnéztem, ami nagyon nagy kedvencem volt évekkel ezelőtt, de hogy azt körülbelül 20 éve láttam, és most meg akartam úgy nézni ezt a 2 filmet, hogy így felnőtt fejjel igazából. A legelső film az nem más, mint egy olasz film, amiben Monica Bellucci játszik, és szerintem ebből már ki is találtátok, hogy a Malena című filmről beszélek, amit én körülbelül 14 vagy 15 évesen láthattam, még nagyon fiatalként, és igazából nem feltétlenül értettem, hogy miről szól a film, ugyanis most megnézve ezt a filmet, teljesen másképp látom a dolgokat. Én nagyon-nagyon szeretem ezt a filmet. Ez szerintem egy ilyen klasszikus olasz film, és szerintem ezt minden nőnek kötelező lenne megnézni. Malena egy katona feleség Olaszországban, kezdjük ott, hogy alapból olyan gyönyörű helyen játszódik ez a film, hogy már ezért érdemes megnézni. Ugye itt a háború idején játszódik ez a film, a háborúban elveszti a férjét, tulajdonképpen egy gondja volt neki, egy bűne volt neki, hogy nagyon-nagyon szép nő volt, és irigykedtek rá. Nem nagyon voltak barátai, és az egész filmet egy kisfiú szemszögéből látjuk, aki szerelmes lesz Malénába, és álmodozik róla, hogy milyen lesz majd, hogyha ő neki lesz a felesége. Az ő szemszögén keresztül látjuk Malénát. Hát igen, hogyan hanyatlik ennek a nőnek a sorsa, hogy mi lesz belőle azután, hogy nem lesz meg a férje, miket csinálnak vele ott a faluban. Nagyon-nagyon érdekes ez a film, hogy mennyien bántják, és hogy miket kell átélnie, de érdemes kitartani a film végéig. Ajánlom mindenkinek, egy ilyen igazi klasszikus film, úgyhogy jó volt így újra látni ezt a filmet, pár év távlatából, teljesen másképp látom, és még mindig nagyon-nagyon tetszik. A következő film is egy régi kedvenc filmem, amit szintén még középsuliban láttam, és azóta valahogy úgy elfelejtődött, de úgy eszembe jutott valamelyik nap, és ez pedig nem más, mint a Diploma előtt. Ez egy klasszikus amerikai film a 60-as évekből, és igazából egy fiatal diplom előtt álló, éppen most leérettségizett fiú életét mutatja be, aki nem találja igazából, hogy mit szeretne csinálni, úgy igazából csak teng-leng, baromi jó tanuló, de hogy így igazából így nincs élete, nem szórakozik, stb. És akkor bejön a képbe a család egyik barátja, Mrs. Robinson, aki hát dupla annyi idős, mint Benjamin, és egy ilyen kis szerelmi szál lesz kettőjük között. Mrs. Robinson így bevezeti az élet rejtelmeibe. Hát igen, Benjamin élete egy picit megváltozik, csak hát nem számol azzal, hogy a Mrs. Robinson lányával is majd találkozni fog, és szerelembe esik, úgyhogy egy ilyen szerelmi triumvirátusról van szó, és nagyon-nagyon sok érzelmet váltott ki belőlem ez a film. Igazából akkor is tetszett, mikor 14 vagy 15 évesen megnéztem, és ugyanazt éreztem, mint akkor. Nagyon jó a felosztása, nagyon jók a szereplők, annyira egyszerű és teljesen más gondolkodású ez a film, mint a mai filmek. Benjamin Braddockot pedig Dustin Hoffman játsza, iszonyatosan jóképű volt fiatal korában szerintem, és nagyon-nagyon jó volt a szereposztás, úgyhogy nagyon-nagyon tetszett. Én ajánlom mindenkinek, aki nem nézte meg. Picit így el tudunk kalandozni, hogy milyen lehetett a 60-as évek Amerikájába fiatal felnőttként élni, és milyen problémák foglalkoztattak minket, úgyhogy szerintem érdemes megnézni. Következő film, ez volt az első film, amit ebben a hónapban megnéztem, ez pedig nem más, mint a Netflixen található Válaszd a szerelmet című film. Top 1 volt, na mondom, rákukkantok már, ez egy interaktív film, amivel én előtte még soha nem találkoztam így filmben, csak mondjuk ilyen PS játékban. Az a lényeg, hogy te döntöd el, hogy alakuljon a film, miket válasszon a szereplő,
Tehát tulajdonképpen van egy alapsztori, ami arról szól, hogy van egy nő, elmegy egy jósnőhöz, és azt mondja, hogy 3 férfi fog az életében megjelenni. Egy bolond, egy sármos és egy megbízható férfi, és neki kell majd eldönteni, hogy melyiket választja. És valóban, ahogy halad a sztori, a férfi karakterek előkerülnek, és akkor vannak ilyen párbeszédek tulajdonképpen, és ott eldöntheted, hogy mit csináljon a csaj. Felajánl 2 opciót, és akkor kiválasztod, és az alapján folytatódik a sztori. Olyat is lehet csinálni egyébként, hogy többféleképpen eljátszod ezt a filmet, és akkor mindig más lesz a végkimenetel. Én mivel az első nap nekem az jött ki a végén, hogy igazából egyik férfit se választja, ezért lehet olyat csinálni, hogy visszamész az előző epizódhoz, és akkor más választatsz, és akkor így teljesen más lesz a filmnek a vége is. Nagyon-nagyon érdekes, hogy így a döntéseink mennyire befolyásolják igazából ezt a filmet, úgyhogy ez ilyen többször nézhetős, többször eljátszhatós, szerintem nagyon-nagyon jól kitalálták. Igazából te vagy a forgatókönyvíró, te döntöd el, hogy mi legyen a csajjal. Én ajánlom mindenkinek, mert nagyon jó kis szórakozás. Na nézzük a következő filmet, amit kicsit puskázni fogok. Az a címe, hogy Hőség, és a Netflixen találjátok. Amit felírtam ide magamnak, hogy nem tetszett, szóval ezt igazából annyira nem fogom nektek tudni ajánlani. Miről is szól ez a film? Claire egy ambiciózus fiatal nő, egy sikeres és gazdag üzletembernek kezd dolgozni, de tudtán kívül viszonyba keveredik a feleségével. Nem sokkal ezután munkaadója eltűnik, és Claire kerül a nyomozás középpontjába. Szeretőjéről pedig kiderül, hogy nem az, akinek valójában látszik. Azonos neműek kapcsolata található ebbe a filmbe, szóval aki ezeket nem bírja, az ne nézze meg. Én megmondom őszintén, hogy én ezekért a filmekért annyira én nem rajongok, úgyhogy én több részt, ami számomra nem volt releváns, én áttekertem, és a sztoria sem tetszett igazából, úgyhogy nagyon olyan vontatott volt, meg szerintem nem is illett a címe az egész sztorihoz. Igazából egy bűnügyi film, és megmondom őszintén, hogy én már nagyjából átlátom ezeket, és én már a felénél tudtam, hogy ki a tettes igazából, úgyhogy nem volt meglepetés a vége, abszolút nem, és nem is tetszett, úgyhogy igazából sajnálom, hogy megnéztem, mert ehhez szerintem találtam volna jobb filmet is. És akkor az utolsó film, amit ajánlanék nektek, mert nekem kifejezetten tetszett, a Netflixen található, és az a címe, hogy A boldog befejezés, a betű nélkül, ez egy holland film, eléggé szexuális töltetű, sőt az igazából, szerintem a címéből is lehet már tudni, hogy miről fog szólni. Egy átlagos párról szól, akik gyerek nélkül még fiatalon együtt élnek, dolgoznak, és hát élvezik az élet apró örömeit, de hát valami hiányzik a kapcsolatukból, és akkor kitalálják, hogy egy kicsit feldobják a kapcsolatukat egy harmadik féllel, úgyhogy ez a film egy kicsit ilyen tabu témákat dönget. Nekem tetszett, én szívesen megnézném máskor is, szerintem tanulságos is, ajánlom mindenkinek, aki szereti az ilyesmi fajta filmeket. Kicsit hasonlít arra a filmre, amit nemrég néztem, aminek az a címe, hogy Nyitva. Ugye ott is egy ilyen nyitott kapcsolatról szólt, és ebbe a filmbe is ezt láthatjuk, és akkor a végén kiderül, hogy igazából volt-e értelme ennek, hogy így kipróbáltak dolgokat, vagy rosszul sült el, esetleg pozitívan, úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, aki szereti az ilyen jellegű filmeket. És hát ennyi lett volna már ez a kis filmajánlós sorozat, zárul ez a kis rész ma. Ha tetszett nektek, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek még, iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk egy következő videóban, addig is legyen szép napotok. Sziasztok!